Sziasztok, én Renátó vagyok, ez pedig itt a kezemen az új Xiaomi Watch S4, ami 65 000 forintba kerül most megjelenésekor, ami pénzért elég sok mindent kapunk egy igencsak divatos külsőben. Mutatom, hogy milyen, kezdjünk! A termék egy ilyen fehér dobozban érkezik, kibontás után felül van maga az óra, a gyári szilikonszíjjal, hozzám ebben az elegáns fekete színben érkezett. Az óra alatti rekeszben egy töltőkábel van mágneses töltőfejjel, valamint egy kézikönyv. A beüzemelés egyszerűen megvan, a bekapcsolás után a telefonon meg kell nyitni a Mi Fitness appot, új készülék gombra kell bökni és már is párosítható, meg kell adni a szükséges engedélyeket és össze is kapcsolódik. Először egyből felajánl egy szoftverfrissítést, hogyha van újabb, és igazából már használatba is vehető. Mivel HyperOS-t futtat, így mind Android, mind iOS-t futtató eszközzel kompatibilis az óra. Mutatom közelebbről. Nagyon szép a kidolgozása, a ház alumíniumból készült, a lünetták pedig most is személyre szabásra lettek kitalálva, cserélgethetők, ennek anyaga színenként eltér, ez a fekete, ez rozsdamentes acél, de van kerámia és karbon is. Az alapszíj fluorgumiból van, de szíjból is van többféle, van bőr és textil variáns is. A szíj mérete 22 mm és hagyományos gyors kioldós, így igazából rengetegféle szíjjal kompatibilis. Jobb oldalon találunk két gombot is, alul pedig az érzékelőket egy üveg alatt. Méretben nagynak számít a 47,3 mm-es átmérővel, ennek ellenére mégsem nehéz, a gyári gumiszíjjal együtt mindössze 70 g. 5 ATM vízállósága is van, így úszni is lehet benne, valamint a vízi sportokat is támogatja. Nézzük a kijelzőt, ami egy 1,43 incses AMOLED panel 466x466 pixel felbontással. A képfrissítési frekvencia 60 Hz. A fényerő jókorát nőtt, 1500 nites egész kijelzőn és 2200 nit csúcsfényerőt tud pontszerűen, szóval a leolvashatósággal aztán nem lesz gond, és természetesen automatikusan állítja a környezet alapján a fényerőt. Van mindig bekapcsolt kijelző funkció is. Jó a szín megjelenítése, 16,7 millió árnyalatot tud megjeleníteni, és a felbontás is nagyon szép, éles képet ad. Bár 60 Hz-es a panel, egy kicsit kevésbé érzem fluidnak a görgetéseket, de nem is felső kategóriás árazásról beszélünk, szóval ez itt belefér. Jó ez a panel, magas a fényerő, jó a felbontása, szépek a színei. A kijelzőt hosszan nyomva vagy jobbra suhintva az óraszámlapok jönnek be, ebből több előre van telepítve az órára, és ezek személyre is szabhatók az órán, illetve rengeteg számlap elérhető a mobilos applikációban, onnan egy pillanat alatt telepíthetők az órára. A hardware-t nem ismerjük, nem árulja el a Xiaomi, hogy milyen processzor, valamint mennyi RAM van benne és mekkora a tárhely, de amúgy sem lehet telepíteni rá semmit, szóval a hardware az csak az oprendszer futtatásáért felel, amit jól megold. A használat folytonos, várakozások, akadások azok nincsenek, csak néha egy kicsit darabosnak érződik a görgetés. Igazából teljesen korrekt, jól használható. 5.3-as Bluetooth kapcsolaton kommunikál, illetve most már van duális kapcsolat lehetőség, akár több telefonnal is használható egyszerre. Van benne két csatornás GPS is, így telefon nélkül is lehet vele útvonalat logolni, valamint van NFC is, így mobil fizetésre is használható. Itthon a körvel tudsz kártyát beletenni, vagy KNH Bank kártyái kompatibilisek még vele. Van benne mikrofon és hangszóró is, így telefonhívások is bonyolíthatók rajta, nem csak fogadni, tárcsázni is lehet vele. Túrázáshoz pedig van légnyomás és magasságmérés is, ahogy az iránytű is a funkciók részét képezi. Akár 15 napos üzemidőt említ a gyártó, ez mindig bekapcsolt kijelzőt és folyamatos méréseket kikapcsolva értendő. Minden funkciót benyomva és Always On-t is bekapcsolva tartva is remek az üzemidő, körülbelül 20%-ot merült nálam egy nap, azaz 5 nap üzemidőről lehet szó, mindent is bekapcsolva. A töltés pedig teljesen lemerült óra esetén 1 óra a mellékelt töltő segítségével, viszont sajnos külső töltőt nem támogat, csak a sajátjával tölthető. Mutatom az óra használatát, ami elég egyszerű. A jobb felső gombot megnyomva lehet a menübe jutni, alapvetően rács nézetben látjuk az appokat, de listára is cserélhető. A jobb alsó gomb pedig a gyors vezérlőket indítja. A menüben fentről lefelé suhintva az értesítések jönnek be, a telefonos appban lehet beállítani, hogy mely appok értesítéseit jelezze. Az értesítésekkel nem lehet mit kezdeni, csak nyugtázni lehet őket, valamint az emojikkal sincs jóban az óra.
Alulról felfelé súlyintva a widgetek jönnek be. Hosszan nyomva lehet hozzáadni újakat is, vagy az elrendezésük is változtatható. A rendszer számos sportfunkciót is kínál, több mint 150 féle tevékenységet tud monitorozni. Az edzés menüpontban lehet válogatni a tevékenységek közül, és lehet őket konfigurálni, valamint indítani, és mehet is a sportolás. Az útvonalakat GPS segítségével nagyon pontosan jelzi, ezeket az adatokat városban, épületek között, telefont otthon hagyva mértem, és konkrétan jobb eredményt kaptam, mint a Samsung Galaxy Watch vagy a Huawei Watch GT egyesekén, amik ennél sokkal drágább órák. Nézzük a szenzorokat. Egy 12 csatornás egység van benne, és tud mérni pulzust, véroxigén szintet, stressz szintet, alvásminőséget, amihez a légzést és a véroxigén szintet is figyeli, valamint van női egészségmenedzsment is. A gyártó szerint 98,2%-os pontossággal tudja a pulzust követni az óra. Én az elliptikus trénerem adataival tudtam összehasonlítani, és nagyon közel voltak egymáshoz, szóval szerintem remek, illetve az alvásfigyelés is egészen jónak tűnik, a lefekvés és elalvás időpontját is jól detektálta, ahogy az ébredést is, viszont ennél az éjszakánál sajnos fél órát fent voltam, amikor megébredtem, és az ágyban töltött időt azt alvásnak jelezte. Az egészségadatokat egész nap is tudja figyelni, szóval reggeltől estig nyomon követhető bármely adat. Hobbi szinten teljesen okés, nyilván sportolók azok meg ne ezt a kategóriát nézegessék. Van egyébként segélyhívás funkció is és elesés érzékelés, ilyenkor automatikusan tudja tárcsázni a veszélyhelyzeti kontaktot. Mutatom a telefonos appot is, ami a Mi Fitness nevet viseli. Az óra fő beállításait ebből az appból lehet elvégezni. Az applikáció 4 fő lapra van bontva: egészség, edzés, készülék és profil. Ha az egészségbe belemegyünk, itt láthatók az óra mérései, ezek magától érthetődőek és teljesen intuitívak. Hogyha belemegyünk az egyikbe, például mondjuk a pulzusba, akkor láthatók a mérések időpontra lebontva, de bármelyikre is megyünk rá, részletesen bemutatja az összes mérést, amit azzal kapcsolatban elvégzett az utóbbi időben. Az edzésfülre kattintva edzéseket lehet indítani, például futás, gyaloglás, bicaj vagy futópad. Hozzá lehet adni további egészségfigyelő eszközöket is, és itt találjuk a korábbi edzések részletes eredményeit is. A készülékfül a telefonhoz csatlakoztatott eszközöket mutatja, ugye jelen esetben a Xiaomi Watch S4-et, illetve az aksi százaléka is látszik itt, valamint manuálisan is szinkronizálható a két eszköz. Óraszámlapok is innen tölthetők le, ezt már mutattam korábban. Az órát is innen lehet teljesen és legegyszerűbben konfigurálni. Az értesítéseket itt lehet beállítani, a hívásokat, a pulzusmérést, alvást, véroxigént, minden funkció innen kezelhető egy oldalról. Az egészségmérések a pulzus kivételével egyébként ki vannak kapcsolva gyárilag, de szerintem érdemes ezeket állandóra állítani, mert úgy van értelme az egészségfigyelésnek, hogyha egész nap mér, meg hát ugye az aksi az bőven bírni fogja. Az alkalmazások fülön pár telepített alkalmazás beállítása konfigurálható. A rendszer fülön is van néhány beállítás, itt az alkalmazások elrendezése és az alkalmazások sorrendje is megváltoztatható. A biztonság menüpontban állítható be például a segélyhívás, elesésérzékelés vagy jelszóval zárolható az óra. A továbbiak menüpontban szoftver frissíthető vagy összekapcsolható másik eszközzel is az óra a több eszközös használathoz. A profil pedig a saját felhasználói profildat jelenti. A mért adatok egyébként Stravával, Google Fittel és Suntóval, illetve Apple egészséggel is szinkronizálhatók. Nos, ez volt a Xiaomi Watch S4 tesztje. A kialakítása drágább órákat idézi, a szoftver jó és stabil, igaz, néha egy picit ugye görgetéskor nem tűnik olyan folytonosnak. A sport és egészségfigyelés funkciók azok igencsak jónak tűnnek, ráadásul az üzemideje is remek, meg hát a lünettákkal és a szíjakkal könnyen testre szabható vagy változtatható a kedvedhez vagy a ruháidhoz illően. Én idén is csak abba tudok belekötni, hogy saját töltő kell hozzá, nem lehet mondjuk egy sima csíszabvánnyal tölteni, ezért hogyha mondjuk elutazol, akkor magaddal kell vinned a saját töltőjét. Ezt leszámítva rendkívül jól használható és minőségi okosóra, még pont nem vészes áron. Hogy az elődjét, az S3-at, ugye a Xiaomi Watch S4-et is jó szívvel ajánlom, hogyha egy divatos okosórát keresel, de nem akarsz rá 100 000-eket kiadni. Bár tavaly azért 50 000 forintért jobb vétel volt, de a 65 000-es listáron is tudom még ajánlani. Nektek hogy tetszik a Watch S4?
Beszéljük meg a komment szekcióban. A megtekintést nagyon szépen köszönöm, hogyha tetszett a videó, akkor kérlek lájkold, és iratkozz fel a csatornámra, hogyha kíváncsi vagy még hasonló tech tartalmakra. Viszlát a következő videóban, ciao.